Nemrég fejeződött be két óvoda felújítása Arad megyében. A magyar kormány támogatásával Zimándújfalun jelentős bővítést végeztek, Pécskán pedig teljesen megújult az óvoda épülete. A Zimándújfalui óvodában a hosszabbított programú csoportban 17, a délelőttibe pedig 18 kisgyermek jár. Ha lesz rá igény, további 35 gyereket fogadhatnak az épület újonnan beépített tetőterében. Ki tudjuk használni óvodán belül is, tehát úgy, hogy tudunk tartani ott külön órákat, különböző tevékenységeket, tehát hogyha nem is lesz egy újabb csoport, akkor is nagyon nagy hasznát tudjuk venni ennek a teremnek. Pécskán teljesen megújult a 4-es számú óvoda épülete, amely rég megérett a korszerűsítésre. Itt ez a folyosó a hátam mögött, ez valamikor ilyen nyitott oszlopos veranda volt, és a hó, az eső, az mindig belülre hullott a verandára. És hát az egy nagyon, nagyon szépre is sikerült, nagyon jó dolog. Bent a termek felettek újítva, a régi padolás ki lett cserélve, ami nagyon fontos, mert a régi korhat padolástól, aki idegen bejött a terembe, az mindig megkérdezte, hogy valamilyen illatot érez, ami nem való az óvodába. A magyar kormány Kárpát-medencei óvodafejlesztési programjának köszönhetően tehát mostantól mindkét településen színvonalas ellátásban részesülnek a magyar óvodás gyerekek. A beruházások által vonzóbbak lesznek a magyar oktatási intézmények, és várhatóan többen döntenek majd az anyanyelvű oktatás mellett. A szülő könnyebben választ egy olyan óvodát, vagy inkább választ egy olyan óvodát, egy olyan iskolát, ami ilyen szempontból is rendben van, mert a szülő is ugyanígy gondolkozik, hogy a gyermeke számára szeretné azt, hogy olyan környezetben tanuljon és nevelkedjen, ami kellemes, ami barátságos, ami otthonossá teszi azt a légkört, és talán sok esetben olyan feltételeket is tud biztosítani, amivel esetleg odahaza sem rendelkezik a szülő. Mivel a szorványban a vegyes házasságok egyre gyakoribbak, a pedagógusok sokszor meg kell győzzék a szülőket, hogy magyar óvodába írassák gyermekeiket. Ilyenkor pedig a vonzó oktatási körülmények előnyt jelenthetnek.